Sok szeretettel üdvözlöm a nézőket, hallgatókat, akik nem látják, azok legalább hallják azokat a gondolatokat, amelyeket már jó ideje hangoztatok, és egyre többen csatlakoznak amellé a magyar, megfogalmazott magyar gondolat mellé, hogy egy Magyarországon egy magyar ügy van, és azt gondolva, hogy most a úgynevezett választások előtt, amikor a nemzeti oldal megosztottságáról beszélnek egyre többen, és egyre több olyan visszás, esemény, jelenség, hír, információ halmaz dől ki a szekrényből, amely azt mutatja, hogy gyakorlatilag gazemberek és gazemberek döntik el, akarják eldönteni országunk, nemzetünk jövőjét, sorsát, akkor arról kell, hogy beszéljünk, hogy egyáltalán van-e választás. Szerintem nincs, szerintem döntés van, erkölcsi döntés van, amelyet, hogy a magyarság meghoz, és egyre több magyar ember látja ezt így, és meghozta a döntését, akkor rájön arra, hogy teljes rendszerváltásra van szükség. Vannak pártok, a pártok mögött vállalkozók vannak, a vállalkozók mögött pedig olyan hatalmi ágazatok, olyan tőkék, olyan országok érdekképviselete, illetve érdekei, amelyek a jelenlegi álláspont szerint és a most kialakult helyzet alapján gyakorlatilag Magyarország felszámolását tűzték ki célul, és az a Magyarország felszámolása gyakorlatilag a végkifejlete felé halad. Ezt most már nem vitatja senki, egyre többet lehet hallani a médiában az izraeli érdekek befolyásolásáról, az izraeli érdekeltségű vállalkozások térnyeréséről, és arról, hogy gyakorlatilag az egész parlamentünk és a parlamentbe törekvő pártok mostani személyi állománya is zsidókkal van átszőve. Az, ami az országban kialakult helyzet, az egy végkifejlete egy olyan tendenciának, amelynek a végén egyre inkább sejthető, hogy polgárháborús készülődés áll, az egész globális világra nézve pedig világháborús helyzet kialakítására törekszenek ezek az erők. Mondhatná mindenki azt, hogy mi magyarok mit tehetnénk, hisz kicsik vagyunk, nincsen nemzeti hadseregünk, a nemzeti hadseregünk ugyanazokat az izraeli érdekeket szolgálják, mint ahogy egyébként a nemzeti gazdaságunk, amiben napi szinten milliárdokat lopnak ki bizonyított módon, éppen a parlamenti pártok által képviselt olyan személyek, amelyek eljátsszák nekünk ezt a nagy-nagy cirkuszt, amelyet még mi mindig beveszünk, mert azt hiszük, hogy politikai úton, politikai síkon van megoldása a jelenlegi helyzetnek. Az a rossz hírem, hogy nincs. Politikailag ezt a helyzetet már nem lehet megoldani, mafiózók szőtték át az országot, mafiózók irányítják az országot, ennek részese az ügyészség, a rendőri vezérkar, és természetesen a bíróságok. A politikai, gazdasági, mafiózó elit gyakorlatilag úgy vezet az órunknál fogva, hogy mi észre sem vesszük ezt. Ennek eszköze a média, felhasználnak minden egyes lehetőséget, hogy a hazugságaikkal tömjék a fejünket. Nem olyan régen, talán egy 3-4 hónappal ezelőtt jelent meg Jelenszkinek egy filmje, Háború a nemzet ellen címet viseli, 4 DVD-ből áll. Valaki megnézte ezt a filmet, akkor elgondolkozhat rajta, hogy valóban háborút viselnek a nemzet ellen, a magyar nemzet ellen, úgyhogy a magyar nemzetnek a jó része, az érintetteknek jó része erről semmit nem tud. Csak azok, akik a nemzeti hírportálokat olvasgathatják, amelyeket éppen momentán nem támad, mondjuk az a, hogy fogalmaz, a bolseviknek szokták ezt fogalmazni, azok, akik régebb óta benne vannak ebben a körben. Én finomabban azt mondanám, hogy azok az érdekkörök, amelyeket Simon Perez annak idején, mint izraeli érdekköröket apostrofált, azok támadják ezeket a hírportálokat, hogy ellehetetlenítsék, elhallgattassák az igazságot. Vannak pártok, vannak szervezetek, amelyek a nemzet érdekeit képviselve arra törekszenek, hogy bejutva a parlamentbe, abba a parlamentbe, amely teljes mértékben zsidó befolyásolás alatt áll, amely teljes mértékben az elmúlt 20 év távlatába visszatekintve az ország szétrablásából, Magyarország elárulásáról szól, oda törekedve próbálnak meg kivívni valamiféle olyan sikert, amely alapján a nemzet újra majd talpra állhat. Legalábbis ez a legenda.
Valójában én nem tartom elképzelhetőnek, hogy egyáltalán eljutunk a választásokig ebben a jelenlegi helyzetben, vagy ha eljutunk, akkor a választásoknak bármi haszna vagy értelme lehet, ugyanis pontosan lehet tudni azt, hogy gazdaságilag teljesen kivéreztették az országot, és újabb hitelek felvételével gyakorlatilag az utolsó, még nem elárusított, nem kiárusított darabka földjeinket, értékeinket, műkincseinket próbálják zálogba adni, azért, hogy egy zsidó betelepítést tudjanak eszközölni a közeljövőben. A helyzet súlyos, mondhatnám viccesen, hogy nem reménytelen. Január 17-én Szigetszent Miklóson megalakult a Magyarok Felelős Nemzeti Kormánya, éppen azzal a céllal, mert felelős emberek átlátják azt, hogy politikailag reménytelen, nem megoldható helyzetben vagyunk, átlátják és átérzik azt, hogy föl kell készülnünk arra, hogy ha ez a helyzet, gazdasági helyzet, ami az országban végkifejlete felé halad, esetleg egy végromlással fenyeget. Magyarul mondhatnám azt, hogy vagy kijelentik, vagy nem kijelentve, de egy csődbe kerülünk, ami azt jelenti, hogy már most is lehet hallani, hogy a nyugdíjakat felfüggesztik, nyugdíjak kifizetésével késnek, a rendőrök fizetésével baj van, a rendőrök sztrájkolnak, az sztrájkjogért könyörögnek éppen az IRM-től, hogy sztrájkolhassanak egyáltalán a jogorvoslati helyzetük miatt, mert jogtalanságok özönét élik át, de most már kivonultak az utcára az APEC dolgozói, kivonultak az utcára a vám- és pénzügyérség dolgozói, mert a pénzüket követelik. Lehet sejteni, hogy nem sok ideje van hátra az országnak ebben a békés időszakban, és föl kell készülni arra, hogy itt akár békétlenségbe is kitörhet ez a helyzet, ugyanis az izraeli érdekek azt kívánják meg, hogy az országban polgárháború legyen, akkor ezt ki fogják robbantani. Fölhívok minden kedves magyar, gondolkozzon el azon, hogyha egyszer esetleg nem kapja meg a nyugdíjas a nyugdíjat, ha egy nagyon erős inflációval, mondhatnám hiperinflációval, a forintot odáig vezetik, a svájci frankot odáig emelik, hogy ezt már gyakorlatilag a most is csődben lévő vállalkozóknak megadja a végső döfést, vagy azoknak a hiteleseknek, amelyeknek a lakásai már most is ott van a jelzálog, és már a fejük fölött Damoklész kardjaként ott áll a végrehajtó, és tudjuk, hogy ebből sok-sok százezer van, ugye a hivatalos adatok szerint 640 000 ilyen végrehajtást függesztettek föl, de gyakorlatilag lassan ott tartunk, hogy kb. 1 millió lakás ér ez a kilakoltatás veszélye. Készüljenek föl arra, hogy hamarosan rendszerváltás lesz. Vagy így, vagy úgy, és nem feltétlenül békés módon, nem feltétlenül azon a módon, ahogy ezt a politikusok elképzelték korábban. Készüljenek föl bármire. Arra a kérdésre szeretnék most választ adni, amennyiben így lehet, hogy milyen kapcsolatban állok én a Jobbikkal, és mi a viszonyulásom a gárdához, az új magyar gárdához. Sokan keresnek meg napi szinten, és teszik fel azt a kérdést, hogy mi történt köztem és a Jobbik között, miért távolodtam el a Jobbiktól, és mi a gondom a Jobbikkal és a magyar gárdával. Azt kell, hogy mondjam röviden erre a kérdésre válaszolva, ez igaz a világon semmi. A gárdát és a Jobbikot túlnyomó többségében, zömében tisztességes magyar becsületes emberek alkotják, és dolgoznak azért, hogy a szerb-magyar jövő megszülessen. Amióta a nemzeti oldalon, ha lehet így fogalmazni, bár ez külön eszmecserét érdemelne, hogy megvitassuk, hogy mit is jelent a nemzeti oldal, amióta ezen az oldalon tevékenykedem, beszélgetek, ismerettségeket kötök emberekkel, rá kellett, hogy jöjjek arra, hogy gyakorlatilag semmi nem az, aminek látszik. Jó fél évvel ezelőtt elkezdtem azokat az információkat hozni a postaimre.com-on, amely információk most már a zsidó médiában teljes terítéken vannak. Akkor azért kezdtem ezt el, mert jelezni akartam Vona Gábornak és közvetlen körének is, mint hogy a Magyar Gárda vezérkarának is, hogy olyan úgynevezett anomáliákkal találkoztam én,
amelyet, hogyha nem tesznek tisztába, akkor itt neki sem érdemes menni a választásnak, mert darabjaira lesznek szétszedve. Olyan emberek nyomulnak, olyan emberek törekszenek a hatalom irányába, képviselve a magyarokat, amelyeknek nem sok köze van a magyarokhoz. Egyre többen veszik észre azt, hogy a Jobbik vezérkara tele van zsidóval. Ezek nemzetbiztonsági kérdés most már, ez a kérdés, ugyanis ha alapvetésnek vesszük föl azt, hogy Izrael elfoglalja Magyarországot, izraeli haderők vannak az országban, ez már több mint bebizonyított tény. Pontosan lehet tudni, hogy 2006 óta, amikor lebuktak bevetett izraeli katonák, csak nyíltan erről nem akar senki sem beszélni, mert akkor ugye a nemzet vezetőinek hazárulását is terítékre kellene, hogy vegyük. Azóta pontosan tudjuk, hogy hadi állapotban állunk. Ezért megengedhetetlennek tartom azt, hogy zsidó a parlamentbe bekerülhessen. A Jobbik először, mint tényleg radikális párt, kezdte ugyanezeket a hangokat hangoztatni, ezt a húrt pengetni, aztán ahogy véleményem szerint az EP választások eredményén felbozdulva gyorsan már hangnemet váltott, és gyakorlatilag az igazi probléma, ez pedig a zsidó probléma lekerült a palettáról, és maradt a cigány kérdés, és természetesen a cigány kérdésre húzzák rá az igazi nagy kérdést, ami a magyar kérdés. Ha nem beszélünk a fő ellenségről, Izrael által megszállt Magyarországról, nem beszélünk ennek a technikájáról, a lakótelepekről, a NATO bázisokról, amiből 12 darabot a parlament szavazott meg, hogy legyen Magyarországon. Nem beszélünk arról, hogy az izraeliek vásárolják meg Magyarországon lévő laktanyáknak a jó részét, zömében úgy tudom, hogy ez már izraeli kezekben van. A magyarországi földterületek jó részét már megvásárolták szerződéseken, és izraeli cégek birtokában van az építőiparnak legalább 80%-a. Ha ezeket a kérdéseket nem vitatjuk meg nap mint nap, és nem szembesítjük vele a hazaáruló jelenlegi kormányunkat, akkor gyakorlatilag nem teszünk semmit. A Jobbik jelen pillanatban polkorrekté vált, nem hangoztatja ezeket a kérdéseket, beleilleszkedni próbál, belesimul abba a közegbe, amely le fogja őt darálni. Én nagyon sajnálom, mert jelen pillanatban az látszik, hogy mind a terrorizmus vágyával vádolt Budaházi Gyuri esetén keresztül húzzák bele őket abba a csőbe, amely csőből nem nagyon van kiút, és ezzel együtt az úgynevezett nemzeti radikalizmus, amit áttereltek a politikailag szalonképes vonalra, dugába fog dőlni. Ha ez dugába dől, akkor nagyon sok ember, nagyon sok elkeseredett ember lesz majd a nemzeti oldalon, aki újra keresi az útját, és azt mondja, hogy most már nem bízik és nem reménykedik semmibe, mert már megint át lettek vágva. Kiderül az, hogy senki nem az, aminek látszik, sem a Jobbik vezérkara, nem az, aminek látszik. Én kerestem velük a kapcsolatot nagyon sokáig, próbáltam Vona Gábort meggyőzni észérvekkel. Volt, hogy sikerült is összeülni és beszélgetni, amely beszélgetés után minden ugyanúgy zajlott, mint hogyha meg se történt volna az a beszélgetés. Én még tavaly nyáron próbáltam összehozni a Nemzeti Kerekasztalt, úgyhogy nem is akartam én feltétlenül ott ülni, hogy a Magyarok Szövetsége vezérkarával üljenek össze, és jöjjön létre az a fajta nemzeti egység, amely nemzeti egység most már még parlamentáris keretek között is véleményem szerint nagy többségre számíthatott volna. Ez nem történt meg több oknál fogva, véleményem szerint azért, mert ott van mind a két szervezetben az a fajta zsidóveszély, aki megoszt, szétszedi a magyarokat, nem engedi, hogy egyfajta egységet alakítsanak, kis apróságokon, kis mellékzöngéken ellavírozgatva gyakorlatilag távolságban tartja egymástól ezeket a nemzeti erőket. A nagy probléma az, hogyha most a Jobbik nem teszi meg azt a szívességet ennek a kormányzatnak, hogy legalizálja egy választásokkal, akkor gyakorlatilag egy rendszerváltást, mondhatnám azt, hogy minden zökkenőmentesen, tehát nyilván zökkenők lesznek, és nem akarok senkit sem áltatni azzal, hogy ez csak békességben mehet végbe. Valószínűleg nem is így lenne, hisz a rablott nem fogja majd a zsidó visszaadni, csak úgy önmagától. Nyilván valamiféle kényszerítő erőt, eszközt kell alkalmazni, amelynek egyik eszköze az, hogy a magyar rendőrség az kerüljön végre magyar irányítás alá, és a hatályos törvényeket legalább betartva hajtsa végre a feladatát.
senki nem akar itt olyan radikális változásokat, amely nagyon sok ember áldozatot követelne. Jelen pillanatban probléma ott van, ahogy én látom, hogy a Jobbik beleterelte az embereket abba a látszatba, amelyből nem tudnak aztán jól kijönni, ugyanis hogyha a választásokig eljutunk egyáltalán, és nem darálják le addig a Jobbikot olyan információkkal, amelyekkel a titkosszolgálatok magasan rendelkeznek, és napi szinten ezeket a biliket borítják ki, ha eljutnánk eddig a választásokig, és Jobbik bekerül a parlamentbe, akkor nagyon sok most is éhező és didergő ember abban reménykedne, hogy akkor majd gyorsan változások állnak be. Erre semmi esély nincsen. Előre látható egy fél évig döntésképtelen parlament, gyakorlatilag csak időhúzásra alkalmas, és azt is tudjuk, hogy a Fidesznek pontosan ez az érdeke. Ezt nem engedhetjük meg magunknak, és ezért kérem és felszólítok minden egyes olyan gondolkodó ember, aki most még azt látja, hogy a parlamenten belül, akár a Jobbik keretein belül képes lehet arra a radikális változásra, amelyet már a Jobbik jelenlegi programja igencsak mellőz, de a korábbiban még elképzeléseiben szerepel, akkor gondolja át, és tegye a szívére a kezét, hogy van-e még arra időnk, hogy akár egy ilyen telet végigcsináljunk, mint ami a jelenleg. Meggyőződésem szerint erre idő már nincsen, készüljetek fel a változásokra, készüljetek fel a rendszerváltásra. Néhány gondolatot szeretnék megosztani a Magyarok Felelős Nemzeti Kormányáról. A kormány azért született, mert felismertük azt, hogy sem a szervezetek, sem a pártok nem képesek fölkészíteni a magyar nemzetet egy olyan eseményre, amelyet nyilván nem szeretne egyikünk se, hogy bekövetkezzék, mégis föl kell arra készülni, hogy egy összeomlás esetén, amikor az ország csődbe kerül, vagy olyan háborús helyzetet hoznak létre az országban, azok az izraeli érdekeltségű erők, amelyek már jó régóta azon dolgoznak, hogy destabilizálják az ország belső helyzetét. Ugye itt meg kell említenem a cigány-magyar polgárháborút, és a cigány-magyar polgárháborúnak a hosszas előkészítő munkáját, amellyel elég súlyosan, de meg lehet talán gyanúsítani Draskovics volt igazságügyi rendészeti miniszter, és adjunk hálát az égnek, hogy ez több oknál fogva nem jött neki össze tavaly ősszel, viszont nem tettek le még a tervükről. Arra föl kell készülni, arra a helyzetre kell fölkészülni, hogy egy olyan nem várt helyzetben, amikor gazdaságilag fölborul minden, megszűnnek a politikai pártok, és gyakorlatilag katonai helyzet alakul ki az országban már nyíltan, mert most burkoltan már az van, gyakorlatilag egy diktatúrát vezettek be, csak demokráciának hazudják ezt. A magyar nemzet és a magyar állampolgárok létbiztonsága, az ország helyzete, akár külföldi kormányokkal való tárgyalóképes olyan delegációk és személyek kerüljenek képbe és készüljenek föl addig is erre a fajta helyzetre, amelyet mondjuk egy Magyarok Felelős Nemzeti Kormánya igyekszik maga köré gyűjteni, és arra készíti föl programjában, hogy egészen egy alkotmányozó nemzetgyűlésig, amíg az ország helyzete stabilá nem válik, amíg a határainkat, a gazdaságunkat és a politikai rendszerünket nem tudjuk stabilizálni, egy ilyen kormány tartsa kézben. Ez a kormány, ez nem egy kirekesztő kormány, minden nemzeti erő, mindenki, aki a nemzeti oldalon idáig tett, vagy aki csak most ébred arra rá, hogy gyakorlatilag a pártja, vagy nem is a pártja, csak a szíve szerint választottja, elárulta őt. Említhetném a neveket sorban Bajnaitól, Orbánon keresztül, gyakorlatilag az egész politikai palettát. Ezek az emberek össze lesznek zavarodva, ezeknek az embereknek utat kell mutatni, és föl kell arra készülnünk, hogy egy rendszerváltás esetén külföldi kormányokkal tárgyaló képes, ugyanazon a szinten lévő olyan személyek, olyan gondolati közeg alakuljon ki, amely maga köré gyűjti azokat az embereket immától pártállástól függetlenül, viszont nagyon fontos, hogy faji hovatartozást meg kell, hogy említsem, igen súlyosan mérlegelve, azokat az embereket maga köré gyűjtve újra működőképessé teszi az országot, illetve a gazdaságot, politikát, és talán elsősorban meg kellett volna említsem,
Magyarország katonai erejét megerősítve újra egy erős nemzetállammá képes formálni Magyar Köztársaságot, vagy amelyet majd az alkotmányozó nemzetgyűlés eldönt, azt az államformát választva, egy olyan nemzetet képes majd építeni, amely nemzetben már gyakorlatilag nem a mutyi, nem a lopás, csalás, hazudozás, és nem az izraeli érdekek fognak érvényesülni, hanem a szintiszta magyar érdekek, lerendezve a cigánykérdést, megoldva a szinte megoldhatatlannak tűnő zsidó kérdést, csak azért, hogy az egyetlen egy lényeges, igazán lényeges kérdésről foglaljon állás, és ebben a kérdésben hozzon egy megoldást, a magyar kérdés a helyére kerüljön. Meg kell változtatni az oktatást, bele kell szőni a kisgyermekkortól kezdve gyakorlatilag a nemzeti érzelemre, a nemzeti öntudatra való nevelést. Ennek kell alárendelni minden egyebet, ami a közeljövőben az országban épülni és szépülni látszik. Nem ártatok senkit. Ez nem lesz egy könnyű menet, ugyanis az izraeli titkosszolgálat, a Mossad, és azok az izraeli érdekek, de említhetném a CIA-t is, néha a kettő egy is ugyanaz, a Nemzetbiztonsági Hivatalt, amelynek szerint, satszólásom szerint körülbelül a fele az izraeli érdekeket szolgáló ügynök, gyakorlatilag ez ellen működik, ez ellen hat. Ezek az emberek, ezek a szervezetek nem fogják önként és dalolva átadni azt a szerepkört, azt a pozíciót, azt a megszerzett anyagi juttatást, vagyont, lehetőséget, amelyel ők rendelkeztek. Ezért meg kell szervezni az országnak a védelmét, és mondhatnám azt, hogy arra kell fölkészülni, hogy a hazáruló kormány leváltása esetén egy destabilizált helyzetet stabilizálni tudjon egy erre fölkészülő magyarok felelős nemzeti kormánya. Mondtam, nem kirekesztő kormányról van szó, nincsen arról szó, hogy a Magyarok Szövetsége eddig is a magyarságért tevő tagjai, vagy a Jobbik, vagy a Magyar Gárda és egyéb nemzeti szervezetek tagjai ne várnánk a sorainkba, hisz ha odáig fajul a helyzet, amelyet egyikünk se szeretne, hogy a rendszerváltás keretén belül a számonkérés kieszközlése kapcsán gyakorlatilag emberek sérülhetnek meg, akkor minden magyar élet számít. Mindenki, aki a magyarságért hajlandó tenni, és tett eddig is, az számíthat arra, hogy a Magyarok Felelős Nemzeti Kormánya a védelmébe veszi. A kormány programját mindenki elolvashatja annak honlapján, elérhetősége megvan adva az interneten, nemzetikormány.com oldalon. Olyan programokat tárunk már föl, és olyan nemzeti mozgalmat szeretnénk elindítani, amely a bankok, a banki rendszer teljes felülbírálatát, felülvizsgálatát és a jelenlegi rendszernek az ellehetetlenítésén keresztül gyakorlatilag egy ország és egy nemzetmentő akciót hajt végre. Erre nincsen túl sok idő. Nagyjából 2-3 hónapunk van arra, hogy hatékonyan be tudjunk lépni a rendszerbe, és ezt a rendszerből kieszközölve a rendszerváltást a magyaroknak legmegfelelőbb módon, a magyarságtudatot megerősítve, erősítve hozzuk létre az új Magyarországot, amely új Magyarország szívünkben élő régi Magyarországnak kell, hogy a tükörképe legyen. Sok kérdés merül fel azzal kapcsolatban, hogy mit tegyen a helyi ember, mit tegyen a városi ember, mit tegyen a falusi ember a változás időszakában. A változás alatt ugye egy rendszerváltást értünk, amelyet akár kezdeményezhet a most hatályos törvényeket már régen be nem tartó izraeli befolyás alatt álló kormány, és kezdeményezhet egy egészen más erő, amely erőkről a hétköznapi embernek fogalma sincsen. Kérdés az, hogy ilyenkor mit tegyen mondjuk egy átlagos rendőr. A rendőrnek nem árt tudni, hogy a kapitányságon a kapitányság vezető melyik oldalon áll. Lehet, hogy tudja már régóta, hogy mennyire korrupt, mennyire moszados ügynök, mennyire szolgálja a jelen lévő hazáruló rezsimet, mert abban az időszakban, amikor a változás bekövetkezik, akkor egyetlen dolga lesz, a legfontosabb dolga lesz. Azokat az erőket, amelyek nemzetellenesnek minősítődnek, azokat az erőket, azokat a személyeket, amelyek a nemzet ellen éppen eleget tettek, éppen eleget ártottak nekünk,
azokat az embereket kell kiiktatnia. A kiiktatás alatt azt értem, hogy nyilvánvaló a hatályos törvényeket betartva csukja be a fogdába, és tartsa őket addig zárva, amíg majd egy újonnan felálló bizottság, egy újonnan felálló bíróság ítéletet nem mond a vezető fölött. Tudom, hogy van olyan rendőri vezető is, aki a magyarság mellett van, aki nem követett el olyan ordinári bűnöket, amelyek jó részéről már én is, hogy a postémre.com oldalon beszámoltam, illetve folyamatosan számolok be róla, mert sajnos belőlük nagyon-nagyon sok van. Ez az első dolog. Tudnia kell minden egyes embernek, hogy hova áll. Ha elindul a változás, 3 lehetősége van. Vagy a változás mellé áll, vagy a változással szembe áll. A legjobb, hogyha nem tudja eldönteni, bár ezt a döntést most kell neki meghozni, akkor pedig félreáll a változás útjába. Ha a változás útjába áll, akkor útba lesz, és lehet, hogy a változás el fogja sodorni. Hogy mit csináljon a vidéki ember? Vidéki ember már most is készleteket halmoz föl, normálisak, azok, akik nyomon követik, figyelemmel kísérik és információval rendelkeznek a jelen állapotokról, már egy évvel ezelőtt is készleteket halmoztak föl, és arra készültek föl, hogyha adott esetben megszűnik az áramszolgáltatás, megszűnik a vízszolgáltatás, megszűnik a gázszolgáltatás, akkor sem maradjanak éhen, akkor is legyen mit a tejbe aprítani, és akár, ha kell, 1 hónapot, 2 hónapot is át tudjon vészelni családjával. Nagyon fontos, hogy a családot biztonságba tudja az ember. Meg kell szerveződni. Mindenhol sejteket kell létrehozni, kezdjenek újra beszélgetni a vidéki emberek, a városi emberek is, pedig a városban ugye nagyon-nagyon sok betelepülő van, most egy új statisztika szerint Budapest lakossága is növekszik, és lemerték hozni, ha jól tudom, a Hír TV-ben, hogy a cigányoknak a száma növekszik a városban, illetve a külföldi betelepülő száma. Nyilván ezek az emberek nem fognak egymással szóba állni, viszont a régi ismerősök, a régi barátok, vagy régen, akik barátnak gondolták egymást, azok kezdjenek el beszélgetni, és kezdjék el majd akkor megosztani egymással azt, amiük van. Tegyék meg azt a szívességet, hogyha adott esetben nagyobb lendülettel következik be a változás, akkor nem mennek ki az utcára. Nem tévlábolnak olyan helyen, ahol esetleg baj is érheti őket. Nem szólnak bele olyan nagyhatalmi játékba, amelyhez őnekik sem fogalmuk, sem pedig igazán beleszólásuk nem lehet. Csak azért, hogy nehogy bajuk essen. Sokféleképpen történhet ez a változás, történhet békésen és kevésbé békés úton. Nyilvánvaló, föl kell készülni arra is, hogyha kevésbé békés úton következik be, akkor azok az erők, amik szeretnének részt venni ebben a változásban, és rendelkeznek az ehhez szükséges eszközökkel, akkor megszervezetten jelentkezzenek azokon a gyűjtőpontokon, ahol ezeket az erőket most már konkrét feladattal megbízva, a nemzet érdekében, a nemzet mellé állítva tudják mozgósítani. Nyilván arra gondolok, hogy azok a harcosok, azok a jól kiképzett, vagy kevésbé jól kiképzett, vagy korábban tartalékosként leszerelő honvédok, rendőröknek a zöme, tisztességes magyar állampolgár, tisztességes magyar, a hazáért tenni akaró állampolgár, az nyugodtan állhat be a sorba, ugyanis hogyha itt változás lesz, akkor a Magyar Honvédség újra föláll, legalább 150 000 fős honvéd állománnyal kell, hogy elkezdjen működni. A toborzó irodák akkor azonnal beindulnak, mert lehet, hogy 2 napon belül, de lehet, hogy 1 napon belül fegyveresen kell helytállni azoknak az embereknek, akik eddig is már arra készültek, hogy a rendszerváltás következzék be. Mit tegyenek azok a hétköznapi civilek, akik csak tehetetlenül néznék azt, hogy mi zajlik az országban? Akadályozzák meg, hogy lázadás törjön ki, akadályozzák meg ők is, hogy lincselés törjön ki, egyáltalán, ha lehet így fogalmazni, egy változási időszakában törekedjenek a rend, a fegyelem és a biztonság lehető legjobb megtartására. Ne essenek pánikba, és ne legyenek kétségeik. A gyermekeiket óvják, és lehetőséghez mérten tartalékaikat úgy osszák be, hogy több napra is elegendő legyen. Ha nem elegendő, akkor pedig a barátoktól, az ismerősöktől kérjenek kölcsön, legyenek készen arra, hogy a rendszerváltás követően egy új Magyarországban
a régi Magyarországnak a tükörképében, ahol az ember még ember volt, ahol ismertük egymást és köszöntünk egymásnak, és megtiszteltük egymást. Ezt az ember ideált szeretnénk visszaállítani, a rendszerváltásnak ez a tétje. Abban az esetben, ha ez a rendszerváltás bekövetkezik, és rövid időnk van arra, hogy ez megvalósuljon, abban az esetben ez mindenkit utol fog érni. Azokat is, akik a rendszerváltás mellett vannak, és azokat is, akik ellene. Ezt mindenképpen tudatosítsa magába az ember.